A szer nagyon jellegzetes kémiai nyomot hagy, és a legújabb vegyi követő technológiával a nyomára akadtunk a Paradicsom plázában. A plázában? Pontosan. És szerintük az egyik bolt tulajdonos egy bűnöző zseni. Itt lép maga a képbe. Ex-gonosztevőként tudja, hogy egy gonosz mit tesz, hogyan érez. Az a terv, hogy áltulajdonosként beépül az egyik boltba a plázában, ahol Na reményeim jó, szerint... már látom, hogy mire megy ki ez az egész Mission Impossible játék, de nem! Nem! Én most már apa vagyok, továbbá törvényes üzletember. Kidolgoztam egy ízletes dzsem és zselé termékcsoportot. Dzsem és zselé? Ó, a fölény, úgy van. Úgyhogy kösz, de nem kösz. Adok egy tippet. Ahelyett, hogy sokkolná az embert, meg elrabolná, esetleg fel kéne hívnia inkább. Szép napot, Mr. Birkafar! Kósülep! Hát persze.